Üdvözlök mindenkit, Bodamester vagyok. Itt vagyunk Sajtos Pufival, és a Martinnal, őt nem ismeritek, majd nem tudom hogyan ismeritek. Winter Pro a szerverről. Balatonon vagyunk. Hát elnézést, hogy most nincsen túl sok videó, legalábbis talán Verginixék csinálnak valamit, meg remélem majd valami sorozatba belekezdenek, vidden a lábad. Aztán most sátrozunk. Igaz, hogy ott van a jó kis nyaraló, de nem, mi sátorban alszunk, most van éjfél körül, 3-kor megyünk horgászni. Nyar a ló. Te hülyeség ez. Na. Egyébként úgy néz ki, mint a Slash. Csak a Slash annak göndör a haja. Göndörebb. Bocsánat. És elképesztő, hogy 3-an elférünk egy sátorban, nem is van bazén sátor. 2 személyes. 2 személyes. Szóval vicces. És én ide pofátlankodtam. Ja, igen. Na, azt mondja, hogy itt mi? Na! Itt mi a fasz, ez bukszám? Mit keres itt a bukstárcám? Meg a fülhallgatóm. Beszarok. Minden itt van, ami kell holnapra. Még egy percet cucc is van. Persze, a percet cucc a teraszban van, azt majd összeszedjük. Aztán majd lesz még egy videó ott kinn a révről. Jó sok halat. Ez az első vidi. Itt a Balatonról. Nem tudom még milyen nevet adjunk neki. Cső. Sajtos Pufi nem akar aludni, viszont mi bealszunk. Mert nem tudja, hogy aludni jó. Bocs, lejtettem. Ott ez a kezem. Nem tudom, miért vettem fel. Buda kidőlt. Sőt. Olyan vagy, mint a mosódszal. Tiszta. Hát, ja. Most kaptunk ilyen takarókat, de én lebasztam, lerúgtam magamról. Ott van én is. Amúgy nem tudom, mire kell ennyi takaró. Persze, hogy nem. Hogy ez még az enyém? Vidd innen. Milyen paciálom. Ezeket szépen ide oda. Ja. Vissza, tarad! Én nem csináltam semmit. De nekem kell egy takaró. Epic szexuális pózokból Nekem amúgy 40 fok van, de kell takaró, vágod? Ez hol van becízelőzve? Mint egy csillag. Ott a Converse. De kidobom azokat a takarókat, amik nem kell. Oh yeah. Mi a szar? Anyámék még ébren vannak. Kerekecske gombocska. Jaj, ne. Erről nagyon hülye vicc jut eszembe. Igen? Azt takarítom innen kifele. Ha azt elmondom, akkor besírsz. De akkor sem fogom elmondani a videóba, mert most ezzel felkeltem mindenkinek az érdeklődését. Én is akarok beszélni, és én is aztán meg beszopják. Itt van Sajtos Pufi. Kurva világos ez szar. Itt van Bodamester. Cső. Viszont okos vagyok. Itt meg én. És várjál. Ellentámadás. Mi fasz. Ja, tessék. Nem tudom, mi ez a szírom-szarom. Akkor szerintem. szerintem fejezzük be. Podcast Numero uno podcaste. Asszunk egyet össze-vissza. Meg vissza, meg Aztán össze. majd a következő vidi. Arról lesz, hogy majd... Ez egy 3 óra múlva lesz, nem? Inkább 4. Mert majd mikor odaérünk, meg még utána is még várunk egy kicsit, ugye. Kicsit belelendülünk izékbe. Sajtos Pufi nem szeret horgászni. Sajtos Pufi nem szeret? Nem mondtam, hogy nem szeretek, nem tudok. Nem tudsz. Már még nem. Nem volt rá még alkalom. Egyébként, ha valami fontosat akarsz mondani, akkor azt üvöltsd, mert itt van a mikrofon. És hogyha így csinálok, akkor a hátteret lesötétíti. És hogyha egy ilyen fade effektet akarok, mivel nincsen semmi vágóeszköz. Igen, az a baj most itt, hogy nincs vágóeszköz. Ezek az András vagy Sajtos Pufi megböki a pocakomat erre, és pofán vágom a Winter Pro-t. Basszal, Marko lesz a... Menj már innen! Nem igaz a buzi pofán. Na jó van. Aludjunk, mert ennek így nem lesz jó vége. Megfoghattam Bodamester. Nagyon. Te milyen buzi.
És örülsz a fejednek. Nagyon. Na. Nem elég neki, hogy jobb oda mesterre sádra, jó? Na jó van, jót szakát.